Fizikai szintfelmérőn próbálhatták ki magukat azok a fiatalok, akik a rendészet vagy a honvédelem területen képzelik el a jövőjüket. Ugyanis nyílt napot tartott a Tolna megyei szakképzési centrumhoz tartozó Ady Endre Technikum és Kollégium. Ebben az évben ez a második nyílt napunk. Ez egy olyan lehetőség, ami arra szolgál, hogy egy utolsó megerősítés lehessen a diákokban. Szól arról is, hogy a saját diáink is egy kicsit tájékozódnak a záróvizsgák utáni lehetőségekről, és arról is szól, hogy az érettségizők, akik máshol érettségiznek, azok a lehetőségekről tájékozódhassanak. A legnagyobb érdeklődés a műszaki, illetve a szolgáltató terület iránt volt. A tanulók többsége kifejezetten jó ötletnek tartja a nyílt napokat. Megismerjük az iskolát, meg hogy tudjuk, hogy azért mégiscsak hova jelentkezünk. Az X az jó, nem? A nyitott műhelyekben olyan kollégák és olyan tanulók várják az érdeklődőket, akik művelik a szakmájukat és magas szinten művelik a szakmájukat. Ők tudnak a leghitelesebben tájékoztatni arról, hogy milyen kihívások, milyen elvárások fognak megjelenni majd a jelentkező az iskolába iratkozó tanulókkal szemben. Fontos, hogy azok, akik a szakképzésben szeretnének tanulni, két dolognak kell mindenképpen megfelelniük. Az egyik, hogy legyen érettségi bizonyítványuk, vagy egyes képzésekhez elég, ha 8 osztályt végeztek, illetve egy orvosi alkalmassági vizsgálatot igazoló dokumentumot is be kell mutatni.